Üdvözöllek! Az egészségről szeretnék néhány mondatot mondani. Józan paraszti ésszel, együttműködve a természet rendjével, végtelenül egyszerűen, a tudat, a teremtő, a Jóisten erejével összekapcsolódva, a jelenben egésznek lenni. Igazából ez jelenti az egészséget. Az egészség nem a betegség hiánya. Az egészséget a test, a lélek, a szellem harmóniája képviseli. Az a célunk, hogy ezt a harmóniát megteremtsük. Ehhez azonban szükségünk van egy hatalmas lelki békére, szeretetteli elfogadásra, elsősorban önmagunkkal kapcsolatban, és másokkal is. Fontos a helyes önismeret, és a test, lélek, szellem működésének megismerése. Köszönöm.